A Tarcsai lakótelepen található társasház harmadik emeletéről zuhant ki egy 21 hónapos kislány Szekszárdon hétfő délután. Többen hallották, ahogy kiesik a harmadik emeletről. Egy puffanást hallottam, és az rohant fel a mentőkhöz. A helyiek látták, ahogy az édesapa szólítgatja az eszméletlen gyermeket, majd a karjába veszi. Úgy tudjuk, a dráma idején a szülők otthon tartózkodtak. Az apa azonnal leszaladt segítségért és megmozdította a kislányt. Úgy tudjuk, ez volt a legfőbb probléma. Ezt követően mentőhelikopterrel szállították kórházba a kislányt. Információink szerint lélegeztetésre szorul. A mentősök sokáig küzdöttek a kislány életéért. Végül sikerült stabilizálni annyira az állapotát, hogy mentőhelikopterrel kórházba lehessen szállítani. A szülők a helyszíntől nem messze, összeülelkezve álltak. Úgy tudjuk, a gyermek édesanyja sokkos állapotban van. Egyelőre nem tudni, hogy pontosan mi történt. A rendőrség a kislány ellátása idejére, valamint a mentőhelikopter le- és felszállása idejére lezárta az érintett útszakaszt. Holnapra ígértek tájékoztatást. Információink szerint büntető eljárás keretében vizsgálja majd a hatóság az esetet.